És elkészült a full. Jó étvágyat hozzá! Na, hellóka! Majd alternatívát fogunk csinálni a hummusz helyett. Mindenki már ismeri a hummuszt, de van egy reggelink, amit még Magyarországon még annyira nem ismerik, ez a full. Magyarul azt jelenti, hogy lóvab. Ezt szoktuk még reggelint használni, úgyhogy ma megcsináljuk. Jó? Kell hozzá egy lóvab, kell hozzá fokhagyma, újhagyma, egy kis jógurt, görög jógurt, ha van, az nagyon jó, és egy kis petrezselyem. Persze olívaolaj, meg tahina. Jó, akkor kezdjük el. Fogunk egy ilyen, hogy hívják magyarul? Nem tudom. Medeggel. Medeggel. Arabul azt jelenti medeggel. Elkezdjük. Faragunk egy gerenc fokhagymát, egy kis sót rá. Először ezt jól összetörjük. Általában a régiek nálunk réz nagy bödönbe csinálták a fullt, úgyhogy kifőzték, és hát eltartották egy hétig, 2 hétig, ezt tették reggelente, mert nagyon nagy a protein tartalma, úgyhogy főleg Egyiptomban használják, azt nagyon sokat is eszik, mert sokan vannak, és a húsra azért annyira nem szoktak enni. Mi általában ilyen zöldségesen szoktunk reggelizni, a hús csak néha ebédkor. Nem mindenki azt mondja, hogy bárány, de hát mi annyira nem vagyunk húsosak, de azt is szoktunk enni. Jó, kinyitom a lovat. Viszont kis vizet kiöntök belőle, ami rajta van, az annyira nem kell. Jó? És akkor így belöntöm, rakok rá egy kis rómaiköményt, még egy kis sót, és a joghurtot, egy kanálra bőven elég, tahinát az bőven, minél több, annál finomabb. Mi nagyon szeretjük a tahinát, nagyon finom és egészséges. Kis citromot rakunk bele, megfacsolunk egy fél citromot, így, és hát elkezdjük összekeverni, vagy összenyomni. Ha nincs ilyen, persze villával is meg lehet csinálni otthon, mert nem kell annyira krémessét csinálni, mert általában ilyen kis darabos szokott lenni a full. És a lóba. Rakok rá még egy kicsit. Amúgy botmixerrel is meg lehet csinálni, ha nagyon krémessé szeretnétek csinálni és pirítosra rákenni, úgy is lehet tenni persze, mint a hummuszt. De mi így szoktuk enni, hogy kicsit darabos, nem törjük el össze az egészet, hanem kicsit darabosan, hogy legyen mit harapni. Így, és akkor még egy kicsit. Hoppá, egyik elszökött, nem baj. Azt mondják nálunk, a full az a szegények étele, de mindenki szokta enni, a gazdagtól a szegényig, reggelente ez a legfinomabb. A full és a falafelt szokták nagyon, meg a hummus persze. Na, kész is vagyok, úgyhogy most tálaljunk. Ennyi volt, nem telt bele 3 percbe se, hogy megcsináljuk, hozunk egy tányért. A kanál. Szépen belöntjük. Furt. Azt a mindenit.
Elállom, nagyon régen lettem. Most itt az ideje. Így. Itt is jobb összekeverjük, mert az aljában megmarad a krémnek a sűrűsége. Úgyhogy jól betálaljuk, így szépen. Így. Mindig csinálunk egy ilyen vájatot bele. Ez az olívaolajat, amikor ráöntjük, akkor nagyon jó lesz. Na, kis hagymát rászúrjuk. Ráöntünk egy kis petrezselymet. És a lényeg az olívaolaj, anélkül annyira nem finom. Ez az. És díszítésre még rakhatunk egy kis római köményt. És elkészült a full. Jó étvágyat hozzá. És mi van az zátarral? A zátar? Hát rakhatunk zátar is, persze. Merre van a zátar? Rakhatunk a közepére egy zátar, aki nagyon szereti a zátart. Mindenre jó amúgy. Minden ételhez. Így a közepére. Na most jó étvágyat.